Örülök annak, hogy amiről korábban beszéltem, hogy Magyarországnak olyan országnak kell lennie, ahol a munkahelyteremtés, a foglalkoztatottság növelése a cél, az már ennyire kézzelfogható vagy fizikailag is megtörténik. Ennek az új kormánynak az a célja, hogy az elkövetkezendő 10 esztendőben 1 millió új munkahelyet teremtsen, lehetőség szerint azt a 3.700.000 foglalkoztatotti kört, aki ma van az országban, azt 1 millió fővel növelni tudja, és minden ember számára, aki dolgozni akar, reális közelségbe kerüljön a munka végzésnek a lehetőség. Nagy László azért lenne jó polgármester, mert ugyanazt vallja, mint a kormány. Szükség van arra, hogy a közeljövőben több munkahely teremtődjön Szegeden és az országban is. Neki az lesz a dolga, hogy Szegeden tegye ezt, és ehhez szövetségre talál az Orbán kormányban, hiszen mi is azt szeretnénk, hogyha a következő 10 esztendőben országosan 1 millió új munkahely teremtődne. Ezekre a munkahelyekre Szegednek is szüksége van ahhoz, hogy gazdaságilag megerősödött, és a régió egyértelmű központja legyen.